Tartsatok velünk Erdély egyik leglátványosabb csodáihoz! Sziasztok, mi vagyunk Zsolt és Tamara. Első utunknak, amelyet megosztunk veletek, a Békási Szoros és a Gyilkostó környékét választottuk. Ha szeretnétek velünk tartani, kövessetek be! Az Etevár aljai víztározó fele indultunk el, amely Erdélyben, Margit megyében található. A mesterséges tó, amely célja az árvízvédelem, folyószabályozás, idegenforgalom. Itt is van lehetőség megállni, csodálni a tájat, a tavat és az azt körülölelő természetet. Most is rengeteg turista volt megállva. Mi ez alkalommal tovább haladtunk úti célunk fele. Már az oda vezető út is elképesztő. Falvak és a természet váltakozása kísér végig. Utunk során elhaladtunk a Gyergyói falusi kilátó mellett, amelynél rengeteg turista megfordul. Amint láthatjátok, most is sokan voltak megállva fotót készíteni, akár csodálni a látványt, amelyet a régi bányahálya nyújt. Útközben több lehetőség is van, ahol meg lehet állni, akár mézet vásárolni, akár forrásoknál felfrissülni. A legnagyobb részen az út szélét fenyvesek borítják, így teljesen természetközeli már az utazás is. Másfél óra út után érkeztünk meg a Gyilkostó környékére, ahol elég nehezen kaptunk parkolóhelyet. Majd egy kevés mérlegelés után a Gyilkostó hotelnél parkoltunk le. Ezt követően pedig elindultunk a tó fele. A hosszú út és a meleg hatására már elég éhesek voltunk, így az egyik tó körüli étteremben megebédeltünk. Ebéd után felmentünk a tó feletti kilátóra, bár egy kicsit elbizonytalanodtunk a farönköt meglátva, amelyen át kellett kelnünk, de végül elhatároztuk magunkat, amelyet egyikünk sem bánt meg, hiszen gyönyörű volt a kilátás. A Gyilkostó keletkezéséhez legenda is fűződik, amely szerint Gyergyó környékén élt egy szürkés-zöld szemű lány, Eszter, aki egy vásárban beleszeretett egy fiúba. Örök hűséget esküdtek egymásnak, de a fiút elvitték katonának. Egy környékbeli zsivány vezérszemet vetett a lányra, és elrabolta. Kényszeríteni akarta Esztert, hogy legyen a kedvese. A lány segítséget kért a szikláktól, amelyek mennydörgéssel, villámlással, esőzéssel válaszoltak. Szikladarabok zuhantak a mélybe, földindulással maguk alá temették a lányt, a völgyet, a zsiványt, és elzárták a völgyet, összegyűjtve a folyóvizeket, így keletkezett a völgy helyén a Gyilkostó. A tó színe nyugodt időben Eszter szeme színét tükrözi, akárcsak most is láthatjátok, hiszen csodaszép volt az időjárás. Itt láthatjátok a kis cohárdot, ahová a zsivány elvágtatott Eszterrel, közben meg pár képet is csináltunk.
Majd ezt követően elindultunk lefele. Sétáltunk egy keveset a tó körül, itt több árnyékos részt is érintettünk. Így jól esett kicsit hűsülni a fák árnyékában. Itt láthatjátok a tóban az egykori fenyőerdő maradványait. A sétán kívül más kikapcsolódási lehetőségek is vannak, csónakázhattok a tavon, vannak éttermek, ahol megebédelhettek, szuvenírüzletek, ahol tudtok szerezni kis emléktárgyakat, közelben akár szálláshelyet és boppáját is találhattok. Közben elindultunk visszafele az autóhoz, itt a férjemen már kalap van, mivel ebben a melegben leégett picit a homloka. Nagyon örült neki. A Békás-szoros fele indultunk, amely Románia egyik legszebb látnivalója, Szurdokvölgy, amely körülbelül 5 km hosszú. Nevét a Békás-patakról kapta, 1971 óta védett terület, amely a Nagyhagymás Nemzeti Parkhoz tartozik. Elképesztően gyönyörű itt az útszakasz a magas kősziklákkal, meredek hegyoldalakkal, amelyeket fenyvesek borítanak. Hegyi patak kíséri végig. Nem egyszerű parkolóhelyet találni, hiszen nagyon sok a turista, de megéri időt szánni rá, ha lehetőség van, hogy megálljunk, sétáljunk, megörökítsük a természet adta kincseinket. Mi is elidőztünk itt egy keveset, sétáltunk, élveztük a természet csendjét. Itt is vannak helyek, ahol vannak árusok, itt is találhatok szuveníreket, akár harapni, innivalót. Mi is éltünk a lehetőséggel, vásároltunk ásványvizet, majd újra útnak indultunk. Mivel az út eléggé szűk néhol, ezért a vezetés is nagy figyelmet igényel az út szélén sétáló turisták miatt. Ha még nem jártatok itt, mindenképp tegyétek fel a bakancslistátokra. Nem csak látványos, de lelkileg is feltölt. Mi csak ajánlani tudjuk. Végül a békási víztároló fele indultunk haza, amely Románia legnagyobb víztározója. Ez az útvonal kissé hosszabb volt, de élveztük minden percét. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentben, hogy jártatok már Románia ezen részén. Ha igen, melyik tetszett a legjobban? Köszönjük, hogy velünk tartottatok, sziasztok!